Megérkeztek a vízilabdázók a keleti városrészi óvoda Fűri utcai tagintézményébe. A gyerekek már nagyon várták őket, hiszen tavaly a pandémia miatt elmaradt a szokásos karácsony előtti látogatás. Idén azonban rengeteg ajándékkal érkeztek a sportolók. Teljesen meglepődnek a gyerekek, kicsit úgy nagy darabok vagyunk, meg itt vagyunk, egyenruhába vagyunk, de örülnek abszolút, amikor meglátják a pülüst, kiborítjuk nekik, ugye most sajnos nem tudtuk, itt idekint kell megszervezni ezt a találkozót, de örülnek nekünk nagyon, és ezért mi is örülünk. A PVSK Mecsek Fűszér több mint 6 éve gyűjti a plüssöket a város sportegyesületeivel, oktatási intézményeivel közösen. De ha tehetik, fejlesztő játékokat is visznek karácsony előtt az óvodásoknak. Amiket hoznak a segítők, illetve a támogatók, azokat mi mindet átadjuk az oviknak. Ide most hála az égre sikerült építőkockákat hoznunk, illetve ha vannak nagyobb plüssállatok, akkor azokat megpróbáljuk úgy szortírozni, hogy minden oviba jusson egy-egy nagyobb játék is, ami ott marad az oviba, hiszen a kisebb plüssöket, amiket kapnak a gyerekek, azt hazavihetik, tehát az innentől kezdve az ő saját kis plüss játékuk lesz. Az óvodákban nagy becsben tartják a korábbi években kapott plüssöket, fejlesztő játékokat. Az óvoda egycsoportos óvodaként működik, összesen 14 gyerekünk jár ide, viszont nagyon sok hátrányos helyzetű kisgyerek, szinte elmondhatom, hogy mindenkire ez vonatkozik. Pont ezért nagyon nagy jelentősége van az ilyen ajándékozásnak, mert sajnos nem minden kisgyereknek jut a fa alá ajándék. A vízilabdázók a keleti városrészi óvoda Fűri utcai tagintézményén kívül a zsolnai, a buzsáki, valamint a sétatér utcai tagovodákat keresték fel idén.